Na és akkor befejezésképpen egy még nehezebb terep, vagy legalábbis nálunk, vagy számunkra felnőttek számára zavarba ejtőbb. Mi van, ha akár otthon, akár a bölcsiben, vagy az oviban hosszan és elmélyülten játszik a kukiával, vagy a nuniával, maszturbál? Ekkor mi Igen, van? jó. Na, ez egy olyan téma, hogy abból induljunk ki, egy kicsit mindig megpróbálom a szülőket, a felnőtteket afelé terelni, hogy próbáljunk az ő fejükkel gondolkodni. Az ő fejük úgy működik, hogy két éves korig mindenképpen ugye pelenka van. A gyerek ő tanulja a testét, fogdossa a fejét, fogdossa a fülét, fogdossa a szemét, rájön, hogy a szájával enni tud, rájön, hogy a kezével fogni, és ezek mind összeállnak az ő fejébe. Aztán, amikor lekerül róla a pelenka, akkor neki ott egy szabad terület, ami eddig számára ismeretlen volt, mert nem nagyon nyúlkált oda nyúl. Mit csinál neki? A kuki, meg a nuni, az neki egy ugyanolyan testrész az ő fejében, mint a hüvelykujja. Mi felnőttek tudjuk, hogy másra is használható, mint pisilésre, de ő nem tudja. Tehát, hogy ő abból indul ki, hogy ott egy testrész, ami 2 évig el volt takarva pelenkával. Levesszük róla a pelenkát, oda nyúl. Hát persze, hogy rájön, hogy ott az egy ilyen érzékeny terület, hát rájön, hogy az finom is, jól esik neki. Tehát, hogyha stressz helyzetbe kerül, vagy egy olyan helyzetbe kerül, hogy nem tud jól reagálni, akkor ez lehet egy olyan reakció nála, hogy ott keres magának mencsvárat. A legjobb megoldás, mi többször találkoztunk ilyennel a munkánk során, nagyon egyszerűen el kell terelni a figyelmét. Amit nagyon szeretnénk mondani, hogy semmiképpen ne tiltsuk, ne szóljunk rá, nem mondjuk azt, hogy nem szabad, mert ezzel akár felnőtt korában a szexuális életét befolyásolhatjuk, hogy azt sugalljuk felé, hogy ez egy nem jó dolog, hogy nem szép dolog, ne nyúlj oda, nem szabad tiltani, a legrosszabb dolog, amit lehet, próbáljuk meg elterelni onnan a figyelmét, akár fürdés közben, esti fürdésnél, hogyha ő ott oda nyúl, akkor lehet mondani, hogy igen, ott jön a pisi, ott egy kicsit érzékenyebb, de megint csak azt mondom, hogy az ő szintjén, hogyha eltereljük erről a figyelmet, nagy gond nem lehet. Hogyha egy egészséges szemléletű gyerekről beszélünk, akkor erről le fog jönni. Tehát, hogy adjunk neki 1-2 hónapot, amíg a bugyis időszakban egy újdonságot kap, el fogja felejteni. Tehát, hogy ez egy szenzitív korszak az ő szemszögükből, ebből a nézetből, de nem kell ezt túl fölfújni, ezt a lufit. Oké, mert nyilván itt is az első a kétségbeesés, hogy valami szexuálisan nincs rendben a gyerekemmel. Nem, felfedezte, hogy van neki. Ennyi. Akkor viszont nagyon is rendben van, hála Istennek. Igen. Tehát, hogy ez is van. Nem kell. Eltereljük a figyelmét egy játékkal, gyere nézzünk egy mesekönyvet. Náluk ez még rettenetesen működik. Nehéz helyzetekről, nehéz bölcsis és óvodai, meg otthon is előforduló helyzetekről beszélgettünk az elmúlt 15 percben Rosta Veronika, szociálpedagógus, családpedagógussal, a Baba Pihenő magánóvoda vezetőjével. Köszönjük szépen neked a segítséget! Én is köszönöm, viszont hallásra!